Sziasztok! A mai nap csirkeszárnyakat fogok készíteni. Levágom, és akkor kétfelé vágom. Így fognak kinézni. Amikor összevágtuk a csirkeszárnyakat, só, hagymaporból lehet beletenni bőven, fokhagymapor, ilyen fűszer, só, csirke, kis bors, és ezt jól összekeverjük. Körülbelül így néz ki, és amikor ezzel is meg vagyunk, egy tepszire rátesszük, és 15 percig előmelegített sütőbe 200 fokon 15 percig süssük. Így néz ki, és akkor teszem be a sütőbe. Ez csak ilyen elősütés lesz, és akkor utána még kisüssük olajba. De úgy is mutatom. Míg a csirke sül, addig elkészítjük a szószt. Nálunk ez nem maradhat el a csirkeszár mellé. Egy kis tejföl, joghurt, kis só, citromnak a leve, egy kis kanál cukor, és a kapor, az elmaradhatatlan. Össze van keverve, így néz ki. Én a csirkeszár mellé krumplit szoktam csinálni, de nem fagyasztott krumplit, hanem rendes krumplit. És kisütöm. Körülbelül ilyen vastagságra vágjuk. Nem vékonyra, vastagabbra. Mikor ebben meg vagyunk, utána befűszerezzük, mutatom majd. Én a krumplira ezt a sült krumpli fűszersót használom. Ebben teszek rá, meg egy kis sót. Mutatom a csirkét, ez olyan 10 percet volt, most benne a sütőbe veszem ki. Én szoktam mellé készíteni salátát, paradicsom, paprika, hagyma, sajt, uborka van benne. És akkor jöjjön a csirkeszárnyra a szósz. A kislányom barbecue szószosat kér. Teszünk mellé mézet, ketchupot és barna cukrot. Így néz ki a szósz. Ezt még felfőzzük egy 2 percig, és majd utána használjuk. Mutatom majd. Krumplit is elkezdem sütni. Így néz ki a csirkeszár, a sült krumpli, és akkor most a csirkeszár megy a barbecue szószba be. Na és akkor elkészült a csirkeszár. Nagyon guszta. Jó étvágyat mindenkinek!